Szeretettel köszöntök mindenkit, most már a díjkiosztó eredményhirdető ünnepségünkön. Köszöntünk körömben dr. Simon Miklós országgyűlési képviselő urat. Azt gondolom, egy nagyon izgalmas és tartalmas napon vagytok túl velünk együtt, és a napzárásaként kérem dr. Simon Miklós országgyűlési képviselő urat, ossza meg velünk gondolatait, és adja át ajándékát, ugyanis ajándékot is hozott nektek. Kedves diákok, kedves pedagógusok, tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket itt Nyírbátorban. Azt kérem tisztelettel tőletek, kedves diákok, kedves vendégek, hogy majd, amikor Nyírbátorból kiérnek, a busz ablakát, ha lehet, hozzák le, mert most virágzik az akác. És a helyzet az, hogy ilyen akác illat, mint ami a nyírségben van, az országban sehol nincsen. Úgyhogy egy slukkot vegyetek, kedves diákok, és eme nagyszerű verseny, a legutolsó felvonása gyanánt ezt az illat emléket őrizzétek meg Nyírbátorról. Gratulálok a nagyszerű eredményekhez, és ahhoz is, kedves pedagógusok, hogy immár 10 helyről tetszettek eljönni ide Nyírbátorba, természettudományi versenyre, és szeretném megköszönni az iskola vezetésének azt a kitartást, azt a kitartó munkát, amivel évről évre megszervezik ezt a nagyszerű versenyt, mert hogy azért sok mindent tanul az ember a verseny alkalmával, küzdeni mindenképpen. Máskülönben pedig a versenyek arra is valók, hogy az ember a tudásáról meggyőződjön. Amikor élesbe megy a dolog, akkor kipróbálhatjuk magunkat, kedves diákok, és ha nem megy valami, akkor otthon sokkal mélyebben, akkor ez azt mutatja, hogy sokkal mélyebben kell megtanulni azokat az ismereteket, amelyeket a kedves pedagógusok mondanak, mutatnak nektek. Úgyhogy én azt kívánom, hogy a megismerésnek az élménye az töltse be a mindennapjaitokat, mert az ember úgy tud előre lépni, hogyha elvégzett egy munkát, nyugtázza, elért sikereket, és utána pedig képes a biztos alapokon előre jutni. Én azt kívánom, hogy ebben legyen részletek. Jó egészséget kívánok hozzá! És akkor akik az képviselő úr ajándékát kapják, a kisújszállási természetvédők és Otis Tarda csapatai egy képviselőt szeretnénk kérni az iskolából. Ők az Arany János Református Általános Iskola tagintézményről érkeztek, és egy másik csapatot is szeretnék kérni. Ők a Mezőcsáki Dr. Enyedi Andor Református Általános Iskola és Óvoda bölcsőde csapata. Egy képviselőt szeretnénk. Ezeket az ajándékokat az iskolák kapják, és gratulálunk nektek. Ja igen, kérjük szépen, hogy ugye fotók készülnek a díjátadásra, amikor átveszitek a díjakat, majd egy pillanatra álljatok már meg, jó, nem kell annyira rohanni. Tudom, hogy már nagyon izgatottak vagytok, de hogy egy jó fotó azért készüljön még rólatok.
Felkérem Kis Gábort, az Oktatási Hivatal tankönyvfejlesztési osztályvezetőjét, hogy adja át ajándékát, mert ő is nagyon sok ajándékot hozott nektek, és ezeknek az átadására kerül sor. Az első ajándékot a Természet kincsei csapata, a Baltazár Dezső Református Általános Iskola csapata kapja Haldugöszörményből. Az ajándékokat az elkészült munkák alapján ítélte oda osztályvezető úr. A következő díjat a Csopaki Református Általános Iskola Csopaki Természetvédő csapata kapja. A következő ajándékot a Gombácskák csapata, a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda csapatának adta a szervezetőjét. A következő díjat az SB Team, a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda csapata kapta. Még egy díj a Balatoni Zöldek csapatának, akik a Csopaki Református Általános Iskolába érkeztek. És akkor következzen a várva várt eredményhirdetés, a díjak átadása. Köszönjük szépen a külön ajándékokat! És el szeretném mondani, hogy minden csapat ajándékban részesül, úgyhogy minden csapattagot szeretnék megkérni, jó? Hogy most, ha felolvasom a neveteket, gyertek ki a díjak átvételére. Az 5.-6. évfolyam eredményei következnek. A díjak átadására felkérem Trefányi Bagdi Gizella alapítóigazgatóasszony és Barna Gábor intézményegységvezető urat. Az 5.-6. évfolyamon 11. helyen végzett a spártaiak csapata, Csapó Hunor, Csapó Miklós, Tóth Alexandra, Többi Alexandra. Nagyné Bagaméri Éva tanárnő felkészítésében ők is szeretnék, ha kifáradna. Ők a Nyírbátori magyar-angol kéttanítási nyelvű általános iskola tanulói és pedagógusa. Tizedik helyen végzett az Istenszülő oltalmáról elnevezett görögkatolikus óvoda és általános iskola csapata, a csapattagok a Zöldikék, mármint a csapat neve a Zöldikék, tagjai Kocsis Viktória, Balog Nikoletta, Kása Liviána és Szabó Sándor. Felkészítő pedagógusok Oláni Nagy Szabina és Kosztyú Gábor. És elnézést kérek, az előbb rosszul mondtam, a felkészítő pedagógus Havasiné Dudics Mónika. Az előző csapatnál talán ő is. Kilencedik helyen végzett a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda Zöld Sárkányok csapata, a Kerekesné Puhala Mária tanárnő felkészítésében Fekete Zsombor, Nádas Máté, Viszlócsi Gergely és Eszegennyi.
8. helyen a Móricz Zsigmond Református Kollégium Arany János Általános Iskola tagintézménye végzett az Otis Tarda, magyarul túlzó csapat, Igrici Edith Krisztina, Szabó Levente Gábor, Paval Dániel és Nyugó Zsombor csapattagok. Felkészítő pedagógusok Csatáriné, Kovács Mária. A 7. helyen a Móricz Zsigmond Református Kollégium Arany János Általános Iskola tagintézményének természetvédők csapata. A csapattagok Bálint Sándor, Farkas Gréta, Juhász Laura és Gábor Orsolya. Elkészítő pedagógus Csatáriné, Kovács Mária. Egyre nagyobb az izgalom. 6. helyen a Csoboki természetvédők csapata Tombor Filos, Császár Karolina, Lukács Bokon, Márki Pál. Csapattagokon Horváth Katalin tanárnő felkészítésében. Ők a Csoboki Református Általános Iskolába érkeztek. Ötödik helyen az Istenszülő oltárnáról elnevezett görögkatolikus óvoda és általános iskola agymenők csapata, Kristóf Kinga, Tóth Alex, Karnai Zsombor és Sárosi Dorottya tagokkal. Oláni Nagy Szabina tanárnő felkészítésében. Negyedik helyen végzett. Most már közeledünk a dobogóhoz. A dr. Enyedi Andor, Református Általános Iskola óvoda és bölcsőde. 6-os zöldek csapata Farkas Balázs, Szalkó Réka, Dósa Kamilla és Kis Marcell tagokkal. Bótányi Horváth Noémi pedagógus elkészítésére. És a dobogós helyek következnek, ahol nagyon több helyen foltverseny alakult ki. Sőt, többszörös foltverseny is alakult ki, úgyhogy nagyon-nagyon ügyesek voltatok. 3. helyen végzett a Báthori Anna Református Általános Iskola SB Team csapata, Kovács Máté Noel, Ősz Péter, Váradi Tamás és Bákonyi Gábor tagokkal. Kerekesnyi Csuhala Mária tanárnő felkészítésére.
szintén harmadik helyen végzett. A Debreceni Református Kollégium általános iskolájának bátor lányok csapata Kovács Zsófia, Jenyei Lenke, Kornicski Elizabeth és Kistarsoly Orsolya, Kistarsoly Linda tagokkal. Kolnokini Németi Anna pedagógus felkészítésében. Második helyen a dr. Enyedi Arnold Andor Református Általános Iskola óvoda és bölcsőde, 5-es zöldek csapata Kocsis Kamilla, Kulik Vivien, Simon Dóra és Bóta Noémi tagokkal. Bótáni Horváth Noémi felkészítő pedagógus. Második hely következik. Most már nagyon indulhatnak azok a csapatok, akik eddig nem hallották a nevüket. Második helyen a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda Gombácskák csapata Gami Vivien, Kripák Hanna, Trepán Sára Orsolya, a Kulinete Daniela csapata. Habik Béla tanáró felkészítésében. És szintén második helyet fogok most hirdetni. A Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda csapata a Katica Bogara, Aranyi Panna Hanna, Gressu Kamilla, Fekete Zoe, Kerezsim Hanna Sára tagokkal, Molnár Mészáros Nóra tanárnő felkészítésében. És első helyen a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda Zöldmanók csapata Bereznyák Eszter, Molnár Koros, Varró Noel, Isbák Zoltán tagokkal. Dankóné Lucsánszki Erika tanárnő felkészítésében. És az 5.-6. évfolyamon még egy első helyünk van. Ők a Csapati Református Általános Iskola Balatoni Kispingvinek csapata Madár Mira, Madár Gergő, Benedek Dénes, Őri Viktória tagokkal, Horváth Katalin tanárnő felkészítésében.
És itt szeretném elmondani, hogy a felkészítő pedagógusoknak is szívből gratulálunk, és számukra is elhelyeztünk is ajándékot, a csomagban, abban megtalálják. Köszönjük szépen a díjátadóknak a munkáját, és következnek a 7.-8. évfolyamosok. Úgyhogy most már a kisebbektől is türelmet kérünk. És a díjak átadására felkérem Sivadóné Cserenyek Dóra főigazgatóasszony és nagy tiszteletű Fazakas Ferenc Sándor református lelkipásztorunkat. A 10. hellyel kezdünk. A 10. helyen a Leonardo Média Akadémia, Gimnázium, Szakgimnázium, Technikum és Általános Iskola nyitvátori tagintézményének Pikacok csapata zárt. Böszörményi Borbálat, Szegmeister Hanna, Pap Réka, Mankó Lia Mária tagokkal Tóth Istváni pedagógus felkészítésében. Kilencedik hely fog következni. Kilencedik helyen a Turkevei Kaszak Nagy István Református Általános Iskola és Óvoda természetvédők csapata végzett Bodó Berta, Debreceni Kira, Pap Rebeka és Boda Boton tagokkal Nagy Valéria felkészítő pedagógus munkájában. Nyolcadik helyen a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda Zöld Folyam csapata Baranyai Hajnalka, Kósa Zoltán, Kis Géza, Kovács Zsombor csapatokkal. Felkészítő pedagógusok Jónás Istvánné és Orosz Felícia tanárnő. Helyen a Móricz Zsigmond Református Kollégium Arany János Általános Iskola tagintézménye Skilla csapata Monoki Csenge Dóra, Orosz Márta, Bíró Tímea és Szél Hanna tagokkal felkészítő tanár Hilfényi Katalin. A 6. helyen még egy kis türelmet szeretnénk, hiszen mindenki kíváncsi az eredményre, és akik már megkapták az ajándékokat, ők már tudják, de a többiek még nem. 6. helyen a dr. Enyedi Andor Református Általános Iskola Óvoda és Bölcsőde Zöld Lányok csapata végzett Bajok Amanda, Barta Ágota Sára, Mészáros Dóra és Locsár Blanka csapattal. Ótáni Horváth Noémi pedagógus felkészítésében.
5. helyen a dr. Enyedi Andor Református Általános Iskola óvoda és bölcsőde 8-os zöldek csapata végzett, Bóta Dániel, Keresztesi Krisztián, Simon Dénes és Cifra Edwin Norbert csapattagokkal, Bótáni Horváth Noémi tanárnő felkészítésével. Negyedik helyen a Nyírbélteki Szent László Általános Iskola Bélteki Tudósok csapata, Sebők Krisztián, Dakú Tímea, Sebők Károly és Horváth Hanna Elizabeth tagokkal. Felkészítőjük Molnár Józsefné tanárnő. És következnek a dobogós helyezések. Harmadik helyen a Baltazár Dezső Református Általános Iskola Hajdúgöszörményből természetkincsei csapata, Balogh Zsóka, Kis Kármen, Szabó Attila és Szegedi Bíró Boglárka tagokkal, Ábrahámné Rákos Viktória és Nagyné Mező Eszter felkészítésében. Második helyen egy picit türelmet szeretnénk kérni, még jó? Már csak 2 helyezettünk van, de ők aztán nagyon izgulnak most szerintem. A második helyen a Debreceni Református Kollégium Általános Iskolájának lustatudósok csapata végzett Béres Eszter, Délceg András, Presics Vilmos és Szimicakis Nina tagokkal, felkészítő pedagógusok Szolnoki Németi Anna tanárnő. És a 7.-8. évfolyamosok között első helyen végzett a Csopaki Református Általános Iskola Balatoni Zöldek csapata. Csalló Borbála, Császár Gyöngyvér, Puskás Bence és Serkőző Benedek csapattagokkal, Horváth Katalin tanárnő felkészítésében. Szeretettel gratulálunk minden csapatnak, és zárásként szeretettel gratulálunk minden csapatnak és felkészítő pedagógusnak, és zárásként szeretném felkérni nagy tiszteletű Fazakas Ferenc Sándor lelkipásztort, hogy zárja be rendezvényünket.
Mindenek előtt szeretnék gratulálni minden díjazottnak és minden megjelentnek. Ilyenkor szokták azt a közhelyt elpofogtatni, hogy mindenki győzött, aki ide került, és ez valóban így is igaz, nem közhely, hiszen egy megmérettetés sorozatnak a végén kerültetek ide, úgyhogy nagyon-nagyon szépen gratulálok nektek, nagy szeretettel gratulálok nektek, illetve az jutott eszembe, hogy ez a 10. komplex verseny, és elképzelhető, sőt biztos, hogy vannak már a versenyzők között olyanok, akik még alig születtek meg, vagy meg sem születtek, amikor ez a verseny elindult. Úgyhogy én azt is kérem és kívánom nektek, hogy majd 10 év múlva, vagy akár majd 20 év múlva a saját gyerekeitek is legyen résztvevője egy ilyen versenynek. Ehhez viszont az kell, hogy velük is szerettessétek meg a tudományokat, és fedeztessétek fel velük a természetet. Ez egy olyan tehetség, amit nem automatikusan kap az ember az Úristentől, nem olyan, mint a zene, hogy valakinek van jó hangja, vagy nincs. Ehhez kell egyfajta kíváncsiság is, ahogy hallottátok a reggel, illetve úgy gondolom, hogy kell hozzá fej is, és kell hozzá egy kis fenék is, hogy leüljön az ember és tanuljon. Úgyhogy én gratulálok mindenkinek, aki mind a két szervét használta erre, hogy szorgalmasan és ügyesen felkészültetek, és kívánom, hogy az a tudás az valóban váljék a következő nemzedék javára is, hogy azokkal a okos, ügyes találmányokkal, amelyek akár a ti fejetekből pattannak ki, tegyétek szebbé a környezetünket, védjétek azt, és tegyétek még barátibbá azt az életet, amiben élünk. Isten áldjon mindannyiatokat, és mielőtt elbocsátanánk, ahogy szoktuk, egy áldást mondunk. Csendesedjünk el, és fennállva fogadjuk az áldást, így Légy bátor és erős, ne félj és ne rettegj, mert veled lesz az Úr, a te Istened, mindenben, amiben jársz. Amen. Isten áldjon és segítsen benneteket.